Jön a szombati játéknap első mérkőzése a labdarúgó OTP Bank Ligából. Lila-fehér rangadó, ezt is mondhatnánk, a Széklói stadionban, Kecskeméten, a Kecskemét az Újpest gárdáját fogadja. Anculász figyelt ott a védelemben. Radosevic nem volt elég határozott, és ez így most már helyzet, és vezet a Kecskemét! Lukács Dániel, micsoda kezdés hazai szempontból! Hát ez nagyon gyorsan jött. Ott a bizonytalanság középen az újpestiek részéről. Lukács lecsap a labdára, és nagyon okosan gurít a kapu bal alsó sarkába. Ez Banai nem védhette, Zitzer volt, és élt a lehetőséggel a csatár. Gánel szögletete át, át a hosszú irányába. Egy fejes, és ezt könnyedén védi Varga. Banó Szabó, okosan, Májer a 16-oson belül, nincs les, lehet lőni, kapufa! De szép jelenet sor! Banó Szabó de szépen pörgette oda, nem volt les, Pauljevicet megveri egy az egyben Májer, centik választották el a Kecskemétet a második góltól. Most a rövidre, Radosevic szerette volna megcsúsztatni, de elesett ott. Aztán Pauljevic szabálytalankodik. Pauljevic piros lapot kap. Garakó kiállítja Pauljevicet. Visszajátszásból figyelhetjük Banó Szabó, akit ott leterített Pauljevic. Itt a szabálytalanság még egyszer. Meg fogja nézni Garakó. Földönti, fölborítja, nagy lendülettel érkezik, de nem talpalja le. Na nézzük, Garakó. Érvényben marad? Nem. Visszavonja, és sárga. Igen, igen, igen. Ezt is sikerül kifejelnie a kecskemétieknek. Simon, Mörsel. Mörsel emelget, Mörsel! És aztán Varga kapus hasar rá. És kezezést reklamálnak, 11-es! 11-est kap az Újpest. Zeke ért hozzá, és bizony kint volt az a kéz. Büntető tehát az 50. percben. Egyenlíthet az Újpest, nagy lehetőség ez. Na nézzük akkor. Mörsel, és ezt is kivédi! Ezt is kivédi az Újpest ellen Varga. És ugyanúgy balra vetődött, mint akkor 2022-ben Borello büntetőjénél. Óriási hárítás. Tehát itt az ismétlésből láthatjuk, hogy ha középen marad Varga, akkor is védi ezt simán. Ambrose húzódott ki a jobb oldalra. A hosszú oldalon Csobot begyűjti, Doká, és Varga! Ambrose is tudta, hogy ki kell húzódni a jobb oldalra. A beadása nem volt jó, de pont oda pattant vissza Doká elé. Ambrose, Keita. Csobot, az lövő helyzet. Meg is próbálja, Varga! Csobot fölemeli, lesz-e fejes? Igen, és Varga! Szaszere 3 méterről fejelhetett, de Vargába fejelte. Hosszú irányába, ott a fejes mellé megy. Gyújicsról ment ki a labda.